Castellóban vagyunk, a spanyol csempergyártás fővárosában. Egy kis spanyol város, turizmus nincs, kevesen jönnek. Ez olyan, mint a Városliget Budapesten, vagy a Retiro Park Madridban. Nyilván sokkal szebb időket látott, mert bár a parkot karban tartják, és nagyon szép, de az épületeket már látszik, hogy nem használják. Egy kis labirintus, ahol reggeltől dolgoznak a kertészek, és reggel 7 óra van, és már itt vannak, és 3 ilyen épület található. Itt egy nagyobb, ami étterem lehetett annó, ez egy világító tornyot jelképez, és amit előbb láttunk, reggeli kutyasétáltatással. És amiért jöttünk, és videót mutatok, az ez, a hagyományos spanyol kézi kerámiagyártásnak sok példáját találjuk meg itt, és hogy kifejezetten van egy sor, ami ennél sokkal többet mutat. Nézzük meg közelebbről. Spanyol színek, morkék és a sárga. Ennek nagyon sok száz éves hagyománya van. A La Pergola volt az élet központja itt, szórakozó hely, terasz. Több mint 2 évtizede járok ide, vagy inkább 3, még soha nem láttam nyitva, de itt jönnek azok a padok, ami miatt ezt a videót készítjük. Különböző színek, bemutatva a spanyol kerámiagyártás hagyományos színeit és technikáját, sarokelemekkel, még ha le is van pusztulva, beforduló hajlított elemekkel és a színvilággal. Érdekes lesz, érdemes lesz végignézni. Nyilván feltűnik azt, hogy a Spanyolország tiszta, de hát azért nem viszik ezt a végletekig. Ezen a részen nem jártak takarítani tegnap óta sem, de inkább nézzük a színeket. Zöld, sárga, kék. Ezek is teljesen hagyományos spanyol színek, és szeretnek minden sarkot, minden beforduló részt kerámiával beburkolni. Jöhet a kérdés, hogy fagyáló-e, nem valószínű, de itt ez nem is probléma. A bordó és a kék után egy zöld pad, itt a zöld dominál, az adja a keretet, és madár mintával. Hozzá kell tennem, ezek már nem kézzel készültek, hanem egyesével szitázottak. Ilyen szempontból kézzel készülnek, de nem kézzel festettek. Aki ismeri Spanyolországot, azt is szokta látni, hogy az éttermektől kezdve, a régiekről beszélve, a mai napig sok kerámiát használnak, de ez inkább régen volt jellemző. Új épületeken legfeljebb klinker homlokzat burkolat van már. Maradt még további 4 padunk, andalusz kékkel találkozunk. Andalusz kék egyébként a móroktól jön, nálunk kék festőként ismert, itt semmi más szín nincsen, mint a kék és a fehér. És hogy mennyire más minden pad, na hát itt a sárga dominál. Spanyolország színe a sok nap miatt. Teljesen más minta, ebben a mór hagyományoknak megfelelően nincsen élőlény, csak és kizárólag ornamentika. És egy nagyon bordó sakk mintával, vagyis hát bajor mintával, ha kék-fehér lenne. És talán a legkülönlegesebb, ezzel a bagólyjal, babakocsival, pihenő hölgyel, a lovagjával, nézzük meg, teljesen eltér a pásztorral, aki legelteti a birkákat. Na ez mintáját tekintve, kivitelezését tekintve a legkomplikáltabb. Nézzük meg, mindenhol beburkolták, mindenhol van kerámiát. A vágás az olyan, amilyen, de hozzá kell tennem, hogy Spanyolországban el kell tudni fogadni ezt a minőséget, amit itt látunk. Ez meg egy 1997-es, nem is rég, ugye, modern szobor. Hát el lehet dönteni, hogy kinek mi tetszik, a hagyomány, vagy pedig a modern és az új. Kiértünk a parkból, de majd visszamegyünk még egy-két kerámiát megmutatni. Hagyományos, normál városkép, ahol a modern és a régi keveredik egymással épületekben, és hát ahol laknak a spanyolok bent a városokban, az egy ilyen hely, és a város központból, aki nem megy ide a tengerpartra, 10 km az ide jön sétálni, futni, gyerekkel játszani. Azt mindenképpen érdemes elmondani, hogy itt a park miatt legalább 5-6 fokkal alacsonyabb a hőmérséklet, mint a parkon kívül. Ilyen hatás van a sok növénynek, és természetesen a nedvességnek, a sok öntözésnek.
Ez egy igazi csoda számomra mindig a forró Spanyolországban, ahol azért, amikor 36-40-42 fok van, még akár este is, hiszen a nap sokáig fenn van, hát nem túl kellemes. A tönkrement felületeket már nem hozzák helyre, egész egyszerűen betonfedlapot tesznek rá ezekre a részekre. Amerre járunk, mindenhol rejtett kis jeleneteket találunk, és mindegyik valóban teljesen más. A sok pad után ezt kihagyhattam volna, és nem azért van benne, mert hogy itt is a fedlap már beton, hanem mert zöld-fehér. Teljesen fradi, kompatibilis dizájnt látunk. Ugye mondom, nem javítanak, így hagyják, lecserélik. Hogy mi lesz ezekből 20 év múlva, látjuk-e még ezeket, egyáltalán nem biztos. És a padokhoz képest a park ellenkező pontja, ahol a növényi ágyásokat kerámiából csinálták meg, kerámia ágyások vannak, azokkal szegélyezték az összes ágyást. Itt már nem komplikálták annyira, a kék, a zöld, és itt látunk 4 darab padot egymással szembefordítva, hogy mindegyik más, beburkolva a hátulja is, de már nem azzal a komplikáltsággal, mint a többi pad esetében. De látjuk, hogy a virágminta mindegyik padon más és más, kinek mi tetszik. De azért rengeteg a sérülés. Hogy ezt nem győzöm hangsúlyozni, nem törekednek a tökéletességre, és együtt élnek azzal, ha valamit az idő vasfoga azért már megevett, a medencében nincsen víz, régebben itt nyilván víz volt, és dolgoznak folyamatosan, de hát itt ennyit jelent a munka, és ennyit jelent a karbantartás. Ettől függetlenül még a 3 csillagos hotelek is szép tiszták. Én nem a tengerpartról beszélek, hanem Spanyolország belsejéről. Itt éppen megegyezik, amint az előzővel ezt rosszul mondtam. Ez egy más életforma, és ilyen házakban laknak, amit itt látunk. És ismétlem, nem a tengerparton vagyunk, az innen 10 kilométer, ez a normál spanyol élet. La vida normal de los españoles. Mivel a park mellett található a Plaza de Toros, ezt most nem is tudom kihagyni, szombra az árnyékos, és a szól a napos oldal. Igen, a mai napig vannak pikaviadalok. Ez a közepes méretű Plaza de Torosok közé tartozik. Nem kicsi, mint a vidékiek. És akkor lássuk, mikor volt az utolsó bikaviadal. 2024 márciusában, ez a Magdalena ünnepek alatt. Itt vannak felsorolva, hogy vasárnap, hétfőn, csütörtökön, pénteken, szombaton és megint csak vasárnap kik voltak a bikaviadalok, torrádorok, és utoljára akkor volt itt. Ez évente egyébként márciusban mindig megrendezik. És ahogy kilépünk a Plaza de Torosról, bekerülünk a modern belvárosba, ez nem a történelmi, itt pedig folyik a mindennapi élet. Itt találkozik a régi park és a Plaza de Toros a modern városrésszel. És az utolsó videó, 9 emelet magasból, madártávlatból, igen, itt fajta volt vasútállomás, sírek már nincsenek, és maga a park, a központi park, a mini városliget vagy mini retiro. Hát, ezzel búcsúzunk aztán jobból.